vezér a B6-ra, és ezzel mottot adott Lékó Péter Kramnyiknak. Brilliáns győzelem, kedves hallgatóink! Most pedig következzen az Anglia-Olaszország Európa-bajnoki 0-0-ás negyeddöntő. Ezzel kívánunk jó éjszakát kedves hallgatóinknak, a viszonthallásra! Ahogy innen a magasból, egészen magasból meg lehet állapítani. Úgy láttam, hogy Puskás Ferenc volt az, aki választott. E pillanatban lábára emeli a fehér labdát, egy-kettőt dekázik vele, megállítja, aztán Oxforddal küldi hátrafelé Cibornak. Cibor megállítja szintén a térdén, a közönség nagy izgalommal figyeli már most ezeket a bemelegítő mozgásokat. Hátra kerül most a labda Hidegkutyhoz, és aztán a játékvezető középre rendeli a labdát és a játékosokat, és a magyar csapat kezdi meg néhány pillanat múlva az évszázad nagy mérkőzését, a Magyarország-Anglia találkozó. 2 óra 17 perc londoni idő szerint, amikor Kocsishoz került a labda, és aztán Bosik előre vágja Budainak. Budai leveszi, ott vagyunk most a hangon. Hello, hello. Ki beszél? Jó reggelt! Itt Örkény István. Felkeltettem? Nem kérem, csak a rádió egy picit meglepett. Elnézést kérek. Felhívjam inkább telefonon? Ugyan kérem, hagyja csak, igazából már vártam is, hogy mikor fog jelentkezni. Várt rá? Most túlzás lenne azt mondani, hogy vártam, de egy bizonyos DM hatására azért számoltam ezzel a lehetőséggel. Ez mód felett kellemes. Azt hittem, süket fülekre találok majd. Ugyan kérem. Nos, szeretne valamit kérdezni tőlem? Hát persze, hogy szeretnék, nem hiába vártam erre a pillanatra. Most nagyon meglepett. Most igazából, ha ön nem írja meg ezt az esetet a Petőfivel, akkor én sem lettem volna ilyen jó alany. Hát akkor kérdezzem. Tulajdonképpen inkább vitatkozni szeretnék. Ön azt írta a Tóték 62-es kiadásának előszavában, hogy Tóth cselekedete, miszerint megöli az őrnagyot, azért válik abszurdá, mert akkor meg teljesen feleslegessé vált egy gyilkosság. Gyula fiúk időközben bekövetkezett halála miatt. Csak nem azt akarja mondani, hogy azt is tudja, hogy 62-ben jelent meg az említett kötet? Nos, nem. Csak ugyan nem. Igazából csak úgy csináltam, mintha tudnám. Tudja, így szokták a tévéműsorokban, de valamikor a körül. Mindegy is, folytassa. Tehát szerintem az, amit ön itt leírt, az éppen a tragikumra igaz, nem pedig az abszurdra. Ezen gondolkoznom kell. Megértem, csak tessék. Tudja, én csak azért gondolom fordítva, mert számomra abszurdabb az, hogy valaki képes csak azért uralkodni civilként, mert őrnagy, még ha Gyula miatt is történik az egész, mint az, hogy megölik az illetőt, amikor már el is lehetne küldeni. Voltak éppen én ezt érzem tragikumnak. Nézze, igaza lehet, én talán nem így értettem. Valószínűleg. Van még más kérdezni valója is? Éppenséggel elég sok lenne. Ja, vagy úgy. Hát, itt éppen bridgeznénk az ottlikkal, meg az apróból is kifogytam. Értem, természetesen semmi gond. Azért jó volt hallani a hangját, és örülök, hogy keresett. Igazán nincs mit. Sajnálom, hogy nem segíthettem. Viszont hallásra. Viszont hallásra. Ez magyar gól, 4-1-re vezetünk Wembley stadionban, Anglia válogatottja ellen, de megérdemelten vezetünk ilyen arányban is, csodálatosan játszanak a fiúk, remekül megy minden támadásunk, minden megvállalásunk óriási. Megint előre vágja Sewell fejére, Sewell tovább Dickinsonnak, Dickinson a magyar csapat térfelére közepéről indít el támadás, ott van Mortensennél, Mortensen áttör Lórát mellett, ott van Buzsácski, Mortensen lő! Gól! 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 Mortensen menne előre a labdával, amikor a játékvezetők véget vet ennek az izgalmas, hallatlanul, határtalanul izgalmas első félidőnek, és 4-2-re vezetünk.